Köszöntöm Önöket! Varga Zoltán vagyok az Oázis Kertészetből. Ebben a részben a savanyú talajt igénylő növényekről fogunk ejteni egy pár szót, köztük a hortenziáról. A hortenzia nagyomáink kedvenc növényei közé tartozik. A régi öregek ismerték, szerették ezt a növényt. A mostani időkben újra teret nyer kertjeinkben. Nagyon sok hortenzia jelenik meg manapság a kertészetekben. Minden színbe, az alap rózsaszín fajtától, a kékig, a fehérig, és a manapság egyre terjedő félben levő cirmos fajtákig. A rózsaszín hortenzia egy élő lakmuszpapír. Ha savanyú talajba ültetjük, és adunk hozzá tímsóoldatot, kékké válik a növény. Minél erősebb a tímsóoldat, annál intenzívebb lesz a színe. Nagymamáink kertjében azért is találjuk meg a rózsaszín fajtákat, mert általában Magyarországon a talajok zöme lúgos. A hortenziák a 19. században nagyon divatos növények voltak. Érdekes megjegyezni róla, hogy fiatal asszonyos házakhoz nem volt illő hortenziát ajándékozni, ugyanis ezek a virágzatok meddővirágzatok. És azt tartotta a közhiedelem, hogy akinek hortenziát ajándékoznak, ő is meddővé válik. Ha hortenziát vásárlunk, figyeljünk oda. Megfelelő helyre telepítsük a növényt. A növény számára ideális 15-17 fokos hely, hűvös, félárnyékos, talán egy picit árnyékos hely is, kedveli a savanyú talajt. Kertészetünkben megvásárolható hozzá a talaj és a tápoldat is. Messzes csapvíz helyett esővízzel öntözzük, hogyha van rá módunk. Ha ez nem megoldható, javaslom, a csapvizet tőzeggel lágyítsuk. A következő növény, amiről mindenképpen szeretnék szót ejteni, az azáleák. Az azáleák a rhododendron félék körébe tartoznak. Nagyon szép, tavaszi virágzó növények. Ugyancsak savanyú talajt és hűvösebb helyet igényelnek. Bevihetjük életterünkbe, lakásunkba is őket, de akkor mindenképpen biztosítani kell számukra egy hűvösebb 12-15 fokos helyet. Az azáleákat alulról érdemes locsolni. Ne száradjon ki soha a földjük. Öntözésükhöz használjanak lágyvizet vagy esővizet. A messzes víz nem tesz jót a növénynek. Vásárlás után mindenképpen javaslom, ültessük át növényünket. A megfelelő típusú talaj számukra is a savanyú, az A-típusú. A növény gyökérzete a többi növénytől eltérően egy ilyen nagyon-nagyon finom, mint egy női hajszál, ilyen vöröses-barna gyökérzet. Nagyon érzékeny a kiszáradásra. Alulról locsoljuk, vigyázzunk, hogy ne száradjon ki a földlabda. Az örökzöld, lomblevelű rhododendronokkal is ugyanez a helyzet. Savanyú talajt igényelnek, a kert egyik félárnyékos részére érdemes ültetni őket. Csak ilyenkor tavasszal hozzák ezeket a gyönyörű szép virágzatukat, de a virágzatok szépsége kárpótol minket a virágzás rövidségéért. Havas szépének is mondják őket. A kert egyik védett részére ültessük. Térre akár egy pici lombtakarással védelmet is biztosíthatunk számára. Különböző típusai vannak. Vannak talajtakaró rhododendronok, 1,5-2 méteresre megnövő növények, mini rhododendronok. Belgiumban a kék színű rhododendronok elvadultak, és a lombos erdők altalaján, mint ajnövényzet, gyönyörű szép virágzataival minden tavasszal megörvendeztetik az arra járókat. Az elvirágzott rhododendron vagy azálea virágzatot mindenképpen távolítsuk el. Egy ilyen határozott, de erős mozdulattal kicsíphetők az elvirágzott részek. Ezáltal a következő virágbimbók több tápanyagot kapnak.